Hallod? Az lehet, hogy Hamptonsban nyár van. Hello. De itt hull a pelyhes hófehérke. Tony, fel a lécet, azt hiszem ideje hóekézni. Oké, menjünk. Jó meccs volt tegnap, Lettrel! Az a dolgom, fiam. Milyen helyes volt ez a srác. Láttátok? Oh. Na, erről beszélek, apám. Fehér karosszériában. Egy szép fekete koffer. Anyuci, röpülök is haza. Elnézést. Télapó korábban jött az idén. Mert téged kértelek ám karácsonyra. Ez aztán a vaker. Áruld csak el, huncut voltál? Vagy jó kislány? Bocsi, de nem vagy az esetem. Aha, szóval, huncut. Huncut. Ismered a mondást? Ha feketén csinálod, utána talpra se tudsz állni. Szia, Lettrel. Nagyon jól mulattam az éjjel. Tony. Jó, akkor majd hívd fel! Igen, na nézd ki, Cole. Ekkor a 80-as évek old school csajozós dumával mi nem mászol fel az Empire State Buildingre? Töngesd egy kicsit a majom mellett, aztán ugorj le. Már bocsesz. Ne, várj csak, megállj! Ez a fizelet nekem! Te Még nem is tudja, de ő az én asszonykám.